A Panongát Kft. Társasági formával 2005. december 1-én alakult, majd dinamikus fejlődésének eredményeként a tulajdonosi kör tőkeemeléssel 2009. augusztus 26-án a részvénytársasági formává alakulás mellett döntött. A Panongát biztonsági szolgáltató Zrt. Küldetésének tekinti a bűnmegelőzési feladatok megvalósításával, illetve a vagyonőrök jelenlétével megbízóik és a lakosság biztonságérzetének javítását. Szolgáltatásaikkal Magyarország egész területén, illetve 2012-ben alapított leányvállalataik révén már Romániában és Szlovákiában szintén üzleti partnereik rendelkezésére állnak. Hitvallásuk, hogy nem elég sikeres gazdasági tevékenységet folytatni, felelősséggel tartoznak társadalmi környezetükért is. Szakmai sikereik, ismertségük és elismertségük megteremtette annak lehetőségét, hogy értékteremtő kezdeményezéseket támogassanak. Én azt gondolom, hogy a Panongát Zrt. Nem egy egyszerű vagyonvédelmi vállalkozás. Természetesen a magánbiztonsági piacon való sikeres szereplésen túl egy olyan társadalmi küldetést is magáénak val, amivel szeretne mindenképpen olyan munkát, olyan tevékenységet nyújtani, amivel a közrend, közbiztonság, a bűnmegelőzés vonatkozásában támogatás, segítséget tud adni a hivatásos rendvédelmi, rendészeti igazgatásnak és a polgárőri tevékenységnek. A Panongát szerteágazó tevékenységi köre részeként fő profiljuk a komplex vagyonvédelmi szolgáltatás, mellette további szolgáltatási ágakkal is a partnereik rendelkezésére áll. Ezek között szerepel az oktatás, a képzés, a járműmentés, a takarítás, a tisztítás, a parkgondozás, a betegszállítás és a könyvelés is. Legjelentősebb a humán erőforrásra alapozott élőerősőrzés, objektumok őrzése, védelme, járőrszolgálat ellátása, portaszolgálat, de ezen túlmenően számtalan olyan tevékenység is kapcsolódik tartalmában jelentős mértékben a biztonsági szolgáltató tevékenységünkhez, mint a rendezvények biztosítása, még mindig az élőerős tevékenységnél tartok, járőr tevékenység, reagáló tevékenység, hiszen mindjárt áttérhetünk arra, hogy a biztonság technika komplexitást biztosító tevékenységként kapcsolódik a humán erőt foglalkoztató szolgáltató munkánkhoz, hiszen a távfelügyelet, GPRS alapú járműfelügyelet az már egy olyan kiegészítő, támogató tevékenység, ami igényli a járőr tevékenységet és a járőrmunkát. Éppen ezért ez már egy következő plusz lépés. Nagyon fontos a humán erőt, ha vesszük, és említhetem a virágkarnevált, egyéb nagy rendezvényeket, a rendezvénybiztosító tevékenységünk, ami úgy gondolom, hogy a megye vonatkozásában legalábbis a legprofibban végrehajtott munkák, tevékenységünk. A társaság minőség elkötelezettsége mellett több elismerést és díjat is átvehetett az elmúlt évtizedben, illetve 2010 áprilisától NATO beszállító minősítéssel is rendelkezik. Én azt gondolom, hogy az elmúlt 10 évben, ha áttekintjük a különböző gazdasági mutatóit a Panongát Zrt.-nek, ha áttekintjük azokat a különböző divíziók fejlesztésének és tovább fejlesztésének a történetét, ami a jelen több lábon álló, markáns, minőségi, komplex szolgáltatást nyújtani képes vállalkozás szintjéig vezetett, akkor én azt hiszem, hogy nézni kell azt, hogy mi is vezetett ide, és én azt gondolom, hogy és köszönet ezért a munkatársainknak, egy nagyon jól felkészült, nagyon jól összerendezett, elkötelezett, elhivatott csapatmunka a miénk. Én úgy gondolom, hogy ma napjainkra a Panongát Zrt. A megye, a régió egyik meghatározó biztonsági szolgáltató társaságává alakult.
az, amit eredményt leraktunk, az, amivel meg tudtuk mutatni eredményeinket, elényeinket, az a szerepvállalás, amiről már eddig is beszéltem, a bűnmegelőzés iránti elkötelezettség. Érzékenyek vagyunk társadalmi környezetünk gondjaira, problémáira, gyermekvédelem, rászorulók segítése, támogatása, sportmozgalom segítése, mind olyan karitatív megnyilvánulás, ami úgy gondolom, hogy az elismertségünket, elfogadottságunkat mindenképpen eredményezte. Ez önmagában a jövőkép is. Ha minőségi szolgáltatást tudtunk nyújtani, akkor én azt hiszem, hogy a jövő vonatkozásában bízhatunk abban, hogy további megbízásokat nyerünk el az eddigi eredményekre alapozottan, megtartva az eddigi megbízásainkat.